Elmúltál 18 és megkínálod a kiskorú barátnődet füves cigivel. 5 évtől indul. Sziasztok, ez itt a Jog és Valóság újabb adása. Én dr. Kolozsvári Kis István ügyvéd vagyok, és kérésre szeretnék most beszélni egy picit nektek a korábban megszigorított, az elmúlt fél évben megszigorított kábítószer törvénnyel kapcsolatban, illetve azokról a tapasztalatokról tudok nektek beszámolni, amiket a mi praxisunkban láttunk. Ezt persze nem a teljesség igényével mondható el majd a teljes országos gyakorlatra, de amit mi tapasztaltunk, azt el tudom mondani. Tehát azzal egészült ki, amint tudjátok, a kábítószer birtoklásáról szóló jogszabály, hogy elterelésre akkor lehet menni, tehát ilyen megelőző kezelésre, vagy kábítószerfüggőséget gyógyító kezelésre akkor lehet menni, hogyha teljességgel feltárjuk az elkövetés körülményeit, és lehetővé tesszük az elkövető, tehát pontosabban a kereskedőnek a beazonosítását. Ugye itt jelenleg ugye nincsen még ennek a jogszabályi passzusnak gyakorlata. Megnéztem a kommentát, azt írja, hogy ez tulajdonképpen azt jelenti, hogy a beazonosításig kell eljutni, tehát nem kell az, hogy fel lehessen, nem kell, hogy elítéljék, nem kell, hogy büntetőeljárás induljon ellene. Na most, mivel jár ez a gyakorlatban, amit mi látunk? Ez azzal jár a gyakorlatban, hogy amennyiben valaki bűnösségre is kiterjedő beismerő vallomást téve feltárja az eset összes körülményeit, ami az ő fogyasztásával összefüggött, akkor hosszas keresgélések és nyomozások indulhatnak, a háttérbe feltesszük, és időnként el kell menni felismerésre, bemutatásra, megpróbálni megállapítani, hogy ki volt a kábítószer árusító személy, és amit mi látunk, ez az, hogy ez az eljárásnak tulajdonképpen egy picit az elhúzódásához is hozzávezet, hiszen nem lehet mindaddig megszüntetni, ameddig ez a beazonosítás nem lehetséges. Ráadásul ugye arra azért vigyázni kell mindenkinek, aki ilyen beazonosításban segítséget nyújt az elterelés során, vagy az elterelés érdekében egészen pontosan, hogy mást ugye hamisan bűncselekmény elkövetésével nem vádolhat, tehát igencsak meg kell gondolni azt, hogy milyen módon nyilvánulunk meg akkor, amikor mondjuk egy felismerésre, bemutatáson, tehát ahol kis tablóképeket mutatnak nekünk, ott megpróbálunk nyilatkozni arra, hogy mégis ki lehetett az, akitől mi vásároltuk a kábítószert. Ugye ezzel párhuzamosan, hogy az eljárás húzódik, elrendelik a bűnmegelőzési célú felügyeletet. Ez azt jelenti, hogy pár hetente el kell menni a rendőrségre, ott vizeletmintát kell adni, stb. Tehát olyan folyamatos felügyelet alatt áll az ember, ami okot ad arra, hogy kerüljük ezt a magatartást. Ennek a videónak is egyébként az a célja, ezt el kell mondanom, hogy elmondja, hogy mi az ügyvédirodában mit tapasztalunk ezekkel a bűncselekményekkel kapcsolatban, és hogy miért nem, ilyen szempontból miért nem szabad kábítószert fogyasztani, mert Magyarországon ugye ezt nagyon szigorúan bünteti a törvény. És akkor most két olyan informális tanács következik a kábítószertől való távolmaradásotok érdekében, amit én ügyvédként el szeretnék mondani. Az egyik az, hogy ha ilyen fogyasztási problémába kerültök, és ott eljárás indul ellenetek, akkor érdemes tartózkodni azoktól a tevékenységektől, azoktól a személyektől, azoknak a társaságától, akiknél kábítószer lehet. Ennek az okát én abban látom, és ezt szoktam elmondani mindenkinek, aki ilyennel hozzám fordul, hogy ha történik valamilyen nem várt esemény, közlekedési baleset, vagy egy egyszerű razzia, vagy egy igazoltatás, akkor aki esetleg bevásárolt magának, és még nincs ellene eljárás, könnyen átteszi a másik ember zsebébe, kocsijába, hátizsákjába az anyagot, nyilván azért, hogy megússza esetleg a felelősségre vonást ebben a kérdésben. Ezt soha nem lehet kizárni, és ha valaki eljárás alatt áll, és a táskájában találnak még egy pici plusz kábítószert, az biztos, hogy nagyon-nagyon komolyan meg fogják mérni a mai szabályok alapján. És amivel a videót kezdtem, az pedig az, hogy lehet játéknak tűnik a dolog, lehet, hogy egy füves cigi egy buliban az semmi, de hogyha egy olyan személynek kínálunk, vagy
hogy adunk át kábítószert, aki még nincsen 18 éves, mi viszont már elmúltunk 18 évesek, tehát egy nagyon pici korkülönbség is ennek a tényállásnak a megvalósulásához tud vezetni. Adott esetben egy barát-barátnői viszonyban is ez simán előfordulhat. Megint azt mondom, egy nem várt esemény történik, és akkor bizony a kínálás, illetve az átadás kérdésében már egy 5 és 10 év között büntetendő kábítószer kereskedelmi típusú tevékenységgel fognak minket meggyanúsítani, ami már egy igen szigorú és egy másik dimenziója a kábítószerrel kapcsolatos visszaéléseknek. Ennyit szerettem volna elmondani, vigyázzatok magatokra, sziasztok!